Az előző részt ott hagytuk abba, hogy rengeteg író próbált nekifutni a történetnek, és egészen vad ötletek születtek. Mindenki kereste azt a pontot, ahol a két mitológia összeér, de sok próbálkozás túl bonyolultnak, túl önironikusnak, vagy egyszerűen túl idegennek bizonyult. A végleges irány akkor kezdett kialakulni, amikor Mark Swift és Damien Shannon olyan szemlélettel nyúltak hozzá, hogy nem kiforgatni kell Freddy és Jason világát, hanem visszavinni őket az alapjaikhoz. Fél évtized telt el a Friday és a Nightmare sorozatok utolsó részei óta, amelyek az addigi legkevésbé jövedelmező filmek közé tartoztak. Tagadhatatlan volt, hogy a Freddy és Jason már nem a horrorfilmek bevételi listájának királyai voltak, amelyet most olyan virágzó sorozatok vezettek, mint a Sikoly, a Rémségek könyve és a Tudom, mit tettél tavaly nyáron. Ez a stagnálás különösen frusztráló volt Sean Cunningham számára, aki inkább a filmek tényleges elkészítéséhez volt szokva, és nem azok fejlesztéséhez. Ez vita tárgyát képezte a Cunningham Productionsnél arról, hogy vajon elkészülhet-e egy új Jason film, amennyiben a Freddy vs. Jasonhez nem születik hamarosan megfelelő forgatókönyv. Cunningham megvizsgálta a munkatársai által benyújtott ötleteket. Isaac, aki korábban sikertelenül próbálkozott a New Line-nál a Freddy vs. Jason megvalósításával, egy téli folytatásra tett javaslatot, amelynek helyszíne a befagyott kristálytó tábor lett volna. Ezt az irányvonalat elvetették, mert attól tartottak, hogy ütközhet a Freddy vs. Jason még meg nem írt eseményeivel. Cunningham ezután feltételt szabott a jövőbeli ötletek számára. Az új Jason folytatás semmilyen módon nem ütközhet a közelgő crossoverrel. A csapat ennek következtében olyan távoli helyszínekre összpontosított, ahol Jason rémületet kelthet, mint például Los Angeles, az északi sarkvidék, sőt még a közel-kelet is. A végül kiválasztott koncepció apránként állt össze. Mark Haslett egy futurisztikus környezetet javasolt azzal az indokkal, hogy a halhatatlan Jason még több száz évvel is a jelen után is tiniket mészárolhat. Todd Farmer ezt követően egy űrben játszódó történetet képzelt el, mivel az emberiség a szennyezés miatt lakhatatlanná tette a Földet. Noel Cunningham szerint a kirakós utolsó darabja a félig robot Uber Jason Braga Moore-féle vázlatából származott. Todd Farmer 99 márciusában nyújtotta be a Jason X első vázlatát, miután az Abel Berger féle vázlatot végleg elutasították. Cunningham kérésére hamarosan kibővítette ezt a vázlatot egy teljes forgatókönyvé. Eközben a New Line-nál Michael De Luca újabb írót keresett a Freddy vs. Jason forgatókönyvéhez, amelynek ekkor már a rendezője is eltűnt. Cunningham közölte a stúdiófőnökkel, hogy belefáradt abba, hogy a projekt kilábaljon a fejlesztési pokolból. A Péntek 13 filmek készítőjének a feladata egyértelmű volt. Vagy készít valamit Jasonnel, vagy elveszíti a karakter jogait. Így vagy úgy, de ez a titán visszatért a nagy képernyőre. Magyarán a 2000-es évek elején a New Line Cinema egy olyan új Jason film felé rohant, amelyet valójában nem akartak megcsinálni. A Verheiden vázlat nemrégiben történt elutasítása a Rob Bottin-féle forgatókönyv tervezet utolsó leletetét jelentette, amely az elmúlt 3 év fejlesztési munkáját hajtotta. Az, hogy Rob Bottin is minden ceremónia nélkül kilépett a projektből, azt jelentette, hogy a Freddy vs. Jason író és rendező nélkül lépett be az új évezredbe. Cunningham, aki komolyan kételkedett abban, hogy a New Line képes lesz ilyen gyorsan előállni egy megfelelő crossover forgatókönyvvel, megkezdte a Jason X előkészületeit. De Luca a stúdió egyik feltörekvő csillagához, Mark Protasiewiczhez fordult egy gyors szívesség véget. Mark első forgatókönyv írói munkája a New Line-nál a 2000-es években a Sejt című film volt. A stúdióvezető alig 6 héttel Cunningham határideje előtt kereste meg az írót. Felismerve a meglévő koncepciók folyamatos kudarcát, arra kérte Protasiewicht, hogy dolgozzon ki egy teljesen új történetet a Freddy vs. Jason című filmhez. Ezen kívül nem voltak további feltételek. Protasiewicz vázlata lett volna az első teljesen eredeti forgatókönyv a projektben 5 év óta. A 2000-es év nem volt éppen a legjobb a crossover film számára. Mark forgatókönyve nem tudta megakadályozni a Jason X elkészülését, ahogyan azt Michael De Luca remélte, hisz az ő koncepciója is elutasításra került. A stúdióvezető inkább a crossover folytatására akart koncentrálni, nem pedig egy újabb, kizárólag Jasonre fókuszáló produkcióra. Ugyanakkor nem ellenezte a Jason X új irányvonalát, és a megállapodásnak megfelelően zöld utat adott a projektnek. A legjobb esetben ez is egy újabb nyereséges slasher film, a legrosszabb esetben pedig folytatódott volna a Jason pokolra jut és az új rémálom pénzügyi hanyatlása, ami tovább nehezítette volna a crossover film elkészítését. A forgatás 2000 márciusában kezdődött Ontario külvárosában.
A Jason X zöld útját egy bombahír árnyékolta be. Az internetes óriás az America Online 162 milliárd dollárért felvásárolta a Time Warnert, ami minden idők legnagyobb vállalati fúziójának számított. A Freddy által épített ház mostantól új tulajdonosoknak kellett felelnie. Ha az AOL Time Warner áttekintette volna a New Line 2001-es teljesítményét, olyan kasszasikereket láthattak volna, mint a Csúcsformában 2 és a Gyűrűk ura, a Gyűrű szövetsége. Sajnos az új vállalati urak ehelyett a 2000-es év filmeit értékelték, amelyek katasztrofálisak voltak. A stúdió 2000-ben 16 filmet adott ki, amelyek közül egyik sem érte el a 100 millió dolláros bevételi határt. A legnagyobb sikere a Protosevich által írt A Sejt volt. Ezen túlmenően a New Line számos gyengén teljesítő és egyenesen bukott filmmel szembesült. Vegyük például az Adam Sandler filmet, amely 85 millió dolláros költségvetés mellett 40 millió dolláros bevételt hozott az Egyesült Államokban. Ott volt még a Dungeons and Dragons is, amely 45 millió dolláros költségvetés mellett 15 millió dolláros bevételt hozott az Egyesült Államokban. A legrosszabb eredményt Diane Keaton főszereplésével készült Town and Country ért el, amely 90 millió dolláros költségvetés mellett mindössze 6,7 millió dolláros bevételt hozott. Ez utóbbi projekt állítólag a megugró gyártási költségek és a kiterjedt újravételek miatt szenvedett kudarcot, nem beszélve arról, hogy a forgatás még a forgatókönyv befejezése nélkül kezdődött meg. Mindhárom film éles kritikákat kapott, ami tovább rontotta De Luca hírnevét a cégnél. A 2000-es évek vége felé Michael De Luca két fontos döntést hozott a Freddy vs. Jason kapcsán, amelyek meghatározó lépések voltak, és amelyek az általunk ismert filmhez vezettek. Az első az volt, hogy elfogadta Damien Shannon és Mark Swift történetvázlatát, akiket Brian Hickel ügyvezető ajánlott neki. Shannon és Swift a Danger Girl című elvetett képregény adaptációval nyerték el a stúdiófőnök tetszését. Tetszett neki a crossover ötletük, és megkérte őket, hogy nyújtsanak be egy vázlatot, annak ellenére, hogy egyik írónak sem volt még filmje a háta mögött. De Luca másik fontos lépés ebben az évben az volt, hogy engedélyezte a gyakornok és horror rajongó Jeff Kass csatlakozását a Freddy vs. Jason fejlesztő csapatához. Viszont ha a 2000-es év rossz év volt, akkor 2001 még rosszabb. Az év azzal kezdődött, hogy január 18-án a New Line elnöke és egykori mentora Robert Shea kirúgta Michael De Lucát. Egyes jelentések a stúdió közelmúltbeli jegybevételi veszteségét jelölték meg okként, míg mások De Luca bulvárgyártó rosszius viselkedését okolták. Számos jelentés szerint Shea és De Luca szakmai kapcsolata a sok évnyi konfliktus és nézeteltérés miatt feszültté vált. Bármi is volt az ok, a Freddy vs. Jason elvesztette egyik legnagyobb támogatóját. A stúdióvezető, aki 7 hosszú éven át fejlesztette a crossovert Sean Cunningham-mel, most arra leáldozott. A cég vezetésével töltött ideje olyan sikereket hozott, mint az Austin Powers, a Csúcsformában, a Penge és sok-sok más. További rossz hírek érkeztek néhány nappal később, amikor az AOL Time Warner bejelentette több mint 2400 munkahely megszüntetését. Ezek közül 100 a New Line 600 fős munkaerejétől származott. Ez, illetve De Luca kirúgásával együtt a vezetőség teljes lecseréléséhez vezetett, beleértve az összes fejlesztő személyzetet is, aki a crossover projekten dolgozott. Az új stúdióvezető Toby Emmerich zenei vezető lett, aki az előző évben a Frequency című sorozatot írta, és producere volt a New Line-nak. A crossover folytatás minden eddiginél ingatagabb helyzetbe hozta, tekintve, hogy a Freddy vs. Jasonnak jelenleg nem volt forgatókönyve, csak a távozó fejlesztő csapat által megrendelt feldolgozás. Ez a kinevezés jogosan aggodalomra adott okot. De Luca hatalmas rajongója volt a műfaji filmeknek, Emmerich ezzel szemben bevallottan nem rajongott a horrorért. Az is aggasztó volt, hogy ez az új rezsim megörökölte a Jason X-et, egy olyan folytatást, amelyről azt várnánk, hogy rosszul teljesít majd azok kezében, akik nem rendelkeznek a tulajdonjoggal. Bár a nemzetközi premierre a németországi Müncheni Fantasy Filmfesztiválon kerül sort júliusban, a folytatást az újonnan érkező csapat alacsony prioritásúnak tartotta, és elképesztő 18 hónapra félretette. Ez idő alatt a készfilm kiszivárgott az internetre, ahol számtalanszor letöltötték fájlmegosztó szoftvereken keresztül, ami viszont tömegesen negatív kritikákat generált, mielőtt a Jason X hivatalosan is bemutatkozott volna. Mintha a kiszivárgás és a gyenge szájhagyomány nem lett volna elég rossz, a New Line szánalmas módon 2002. április 26-ára dobta be a folytatást egy félváról vett bemutatóval. Az új folytatás nem teljesített jól, világszerte 16 millió dollárt keresett a 11 millió dolláros költségvetéssel szemben. Egész nap vitatkozhatnánk a Jason X érdemeiről, de kevésbé vitatható az a tény, hogy egyértelműen egy átmeneti időszakban lévő stúdió áldozata lett. A dolog nagyon úgy festett, hogy a Freddy vs. Jason a fejlesztési poklában pusztul el, különösen a Jason X kassza sikerét követő időszakban. Sajnos a New Line soraiban nem maradt több horror rajongó, ami azt is eredményezhette volna, hogy a crossover folytatást felgyorsították olyan emberek számára, akiket egyszerűen nem érdekelt.
A projekt kevés megmaradt bajnoka között volt Damien Shannon és Mark Swift, akiket technikailag még nem is szerződtettek íróként. Egy 40 oldalas feldolgozással és egy sor referencia dokumentummal felvértezve továbbra is kiálltak a víziójuk mellett. Még egy sor koncepciófestményt is megbíztak Dave Demron művésszel, hogy bemutassák a New Line vezetőség számára. Brian Hickel vezetői állásának betöltéséhez Toby Emmerich felbérelte Stokely Chafflint, aki a Tudom mit tettél tavaly nyáron franchise első 2 részét is készítette. Chafflin a Titánok igazi rajongójának tartotta magát, és hasonló gondolkodású emberekkel igyekezett elkészíteni a crossovert. A tehetségek felkutatása során hangot adott annak a szenvedélyének, amelyet az anyag iránt a több éves tapasztalat birtokában szerzett. Érezte ezt a szenvedélyt Shannon Swift prezentációjában. Látva a produkciójukban rejlő nagy ígéretet, elrendelte nekik, hogy bővítsék ki a prezentációjukat egy teljes forgatókönyvé. Sok tehetséges író próbálkozott már és vallott kudarcot a most előttük álló feladatban, akiknek munkájukat különféle okokból elutasították. Ezek a legújabb írók nem csupán a Freddy vs. Jason egy újabb verzióját akarták megírni, hanem annak végleges változatát is. Ehhez viszont meg kellett érteniük, hogy a projekt hol akadt el a múltban, és ezt a tudást kellett felhasználniuk írásuk irányításához. Azzal, hogy célzottan elkerülték a korábbi vázlatok buktatóit, végre kidolgozhatnak egy olyan forgatókönyvet, amely kimozdíthatja a projektet a fejlesztési pokolból. Gondos mérlegelés és elmékedés után Shannon és Swift 8 szabályt alkottak a forgatókönyv irányának meghatározására. Ezek célja nagyrészt az volt, hogy megkülönböztessék a vázlatot a korábbi verzióktól, másrészt pedig a lehető legjobb filmet eredményezzék. Egyfajta kreatív bibliát alkottak a projekt számára. Ezt a 8 szabályt először a Fangoria 226. példányában foglalták össze. Az egyik kulcsfontosságú elem az volt, hogy ne változtassák meg a mitológiákat. A másik önként vállalt feladat az volt, hogy mindkét karaktert ismét ijesztővé tegyék. Továbbá hogyan lehetne a horrorhősöket értelmes módon összehozni. A másik gondolat hasonlóan a korábbi forgatókönyvekhez az volt, hogy megtalálják a 2 rossz közül a kisebbiket, de Swift és Shannon egyáltalán nem akarták Jasont hőssé tenni. A film közvetlenül a Jason pokolra jut vége után kezdődik, ahol Jason maszkját Freddy borotva kesztyűje húzza a föld alá. A cselekmény mindemellett figyelmen kívül hagyja az új rémálmot és a Jason X-et is. Továbbá szinte teljesen elhagyja a Jason pokolra jut című filmben megfogalmazott rejtélyes hagyományokat, a mágikus tört és azt a cselekményelemet, hogy Jason szelleme testeket tud cserélni. A duó teljesen elvetette azt az ötletet, hogy Jason és Freddy korábbi kalandjait beépítsék ebbe a filmbe. Az egyetlen kapcsolatuk a jelen eseményeihez kapcsolódik. 2002. márciusában a New Line végre elkötelezte magát a Shannon Swift vázlat folytatása mellett. Bár Sean Cunningham ígéretesnek látta a projekt ezen verzióját, határozottan úgy érezte, hogy számos történetbeli problémával kell foglalkozni. Mégis attól tartott, hogy az ilyen aggodalmak hangoztatása veszélyeztetheti a film újonnan talált lendületét. Ahelyett, hogy a forgatókönyvet visszadobta volna a fejlesztési pokolba, beleegyezett, hogy jóváhagyja és részletes jegyzeteket nyújtott be arról, hogyan lehetne javítani rajta, amelyeket azonban nem használtak fel. Sajnos Cunningham végül nem vett részt ennek a vázlat kidolgozásában, nem mintha keserű lett volna emiatt. Bár Stokely Chafflin kedvelte Shannon és Swift munkáját, úgy érezte, hogy a forgatókönyvük túl sok anyagot tartalmaz egy 90 perces slasher filmhez. Ennek érdekében felkérte David Goyert, aki akkoriban a New Line-nál volt szerződésben, hogy végezzen egy csiszolást a forgatókönyvben. Goyer egyszerűsítette a vázlat nagy részét, jeleneteket egyesített vagy eltávolított a játékidő csökkentése érdekében. Ezek a vágások új, leíró párbeszédek létrehozását igényelték, hogy segítsenek áthidalni a narratívát. Egyesítette a karaktereket, csökkentette a gyilkosságok számát, és eltávolított egy rémálomszerű jelenet-sort, amelyet az 1958-as légy ihletett. Ez a fajta beavatkozás nem a történet megváltoztatásáról, inkább annak sűrítéséről szólt. Az egyik szerencsétlen törlés Tommy Jarvisra utalt, aki megpróbálta megakadályozni a luxusüdülő építését a kristálytó romjai felett. Bár David csiszolása segített a játékidő lerövidítésében, az első vágat így is közel 2 órásra sikeredett, és további 15 percnyi törlésekre volt szükség ahhoz, hogy elérje a végső 98 perces játékidőt. A közös forgatókönyv jóváhagyás után a stúdió azonnal megkezdte a rendezői és producer tehetségek keresését. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel. Sziasztok!